Janus Pannonius. A Pannon dombok dermedten feküsznek, tengődöm itt, és közben messze vágyom. Forró lelkem hideg könyvekbe zárom, s már nincs értelmük a díszes betűknek, de írok, írok, írok lankadatlan, sorsosaimnak érthetetlen nyelven, Itáliámat lassan elfelejtem, már nem lelem fel a latin szavakban, magyarul élek. És most mégsem tudom, hogy otthonom-e ez, vagy itthonom csupán a nyers vidék, ahol anyám édes tejétől édes még a szám. Ó, Pannon tél, te vagy hazám, te vagy, s nem hűti mégsem véremet a fagy. Balassi Bálint. Nem hűti mégsem véremet a fagy. Nem szegi útját a vad fergetegnek, mi bennem dúl, s a kérlek, hogy maradj, s te futsz előlem, én úgy is szeretlek. Csikorgó dühajt, rontó szenvedély, hogy légy enyém, s hogy törjelek meg végre, de mézes szókkal közelebb a cél. Hát könnyen buktam én előtted térdre, s ha lósörényén otthonos kezem hajat körül pipiske táncot lejtett, lehettem gyenge, mert a végeken szabjával írtam azt a véres verset, hogy igaz ügyért minden csel szabad. Menj, béli Isten, milyen messze vagy! Szenci Molnár Albert. Menj, béli Isten, milyen messze vagy! Mi nem látunk, de te láthatsz-e minket? A fűszálakat látja-e a nap? Ha öl, ha éltet, néki úgy is mindegy. Mékas vagy hangyaboly, olyan parány az ember nép, ki csak te benned bízik. Sárrá omlik szét, teste oly silány, de lelkében a te szerelmed izzik. Hallott-e ember hangya éneket? Hallott-e Isten ember éneket? Vagy szavaink a semmiségbe tűnnek? Hozzád kiáltunk, s nem kérünk sokat. Mutasd meg mennyedet, ha poklodat te látni engedted fájó szemünknek. Zrínyi Miklós. Ki látni engedted fájó szemünknek a dúlást, hogy a régi pergamenre írt országot morzsákra széjjel szedje mohó patkány s egér, miféle bűnnek, miféle büntetését kell viselnünk? Testet s lelket mívelni annyi készség, a bajt megvívni annyi nagy merészség, miért múlt el így ostobán felettünk? Patkáns egér, szavunk is szerte rágja, s mint jó falattal fut vele lyukába. A méltó ellenférre nem akadtam, az emberek közt. Jöjjön hát a vatkan, mert szemtől szembe kell most már fogadni, mit jobb lett volna sötétbe takarni. Margó Béla szonett koszorújának részletét Rátóti Zoltán mondta el.